Eleged van a fast fashion gyorsan múló trendjeiből? Az anti-trend nem csak egy stílus, hanem egy szemléletmód, ami fenntarthatóságot, időtlen eleganciát és egyediséget hoz a stílusodba. Ma arról fogunk beszélgetni, hogy miért érdemes néha benyúlni a nagyi szekrényébe, vagy elmenni a bolha piacra, mert amiket ott találhattok, azok valóban időt álló darabok, ehhez kétség sem fér. De mi is ez az antitrend? Az antitrend, amikor nem a divat diktál neked, nem a divat mondja meg, hogy ki vagy. Olyan dolgokról beszélünk, amik valóban időtállóak, mint a nagy selyemsája a kis szekrényében, de más olyan darabokról is, amik sosem mennek ki a divatból. Például most csak egy példa, hogyha megnézed az Ördög Prádát visel című filmet, ebben a filmben egy olyan gardróbot állítottak össze, amit hogyha még ma megnézel, pedig hát 20 éves a film körülbelül, ma is azt mondod, hogy wow, na hát ez aztán tényleg valami. De nem csak erről fogunk beszélni, hanem sok másról is, kifejtjük az antitrend témakörét, és megnézzük, hogy mi minden fér bele ebbe a stílusba. Az antitrend divatot abszolút a fenntarthatóság jellemzi, hiszen egy 50 éves bros az biztos, hogy nem műanyagból készült, és nem 2 napra, hogy hordjuk egy szezonba és aztán eldobjuk, hanem gyakorlatilag az örökké valóságnak, még akkor is, hogyha mondjuk egy bizsú ékszerről van szó, ott is a minőség és az időtállóság összesen hasonlítható a mai darabokkal. Tudtátok, hogy a vintage darabok iránti kereset a szó szerint robban? És nem csak azért, mert fenntarthatóbb, mint ahogy említettem, hanem azért, mert elképesztően stílusos és nagyon egyedi hatást kölcsönöz a viselőjének. A hollywoodi csillagok is gyakran választanak vintage kiegészítőket, vagy akár vintage ruhákat, outfitteket is, mint például Zendaya, vagy Emma Watson. Ők is vintage darabokba tündökölnek gyakran, akár a vörös szőnyegen is. Persze neked nem kell egy méregdrága 1950-ben készült Dior ruhába befektetned, elég, hogyha tényleg kimész a bolha piacra, vagy kicsit kutakodsz a nagyit vagy az anyukát szekrényébe, és ott is igazi kincsekre tudsz lelni. Az antitrend az kifejezetten azoknak való, akik szeretnek valamilyenek lenni, akik szeretik kifejezni a stílusokat, és akik szeretik megőrizni a múlt igazán méltó darabjait a modern kornak, és szeretnek egy kicsit játékosak lenni az öltözködésükbe. És hát a hollywoodi csillagokról ez abszolút elmondható, hiszen ők abszolút mindig a különleges megjelenés és az egyediségre törekednek. Mondjuk erre van rossz példa is, például amikor Kim Kardashian felvette a Met Galára Marilyn Monroe-nak a híres Happy Birthday ruháját, és hát ugye az ő alakja egy kicsit, hogy mondjam, szélesebb, mint Marilyn Monroe volt, és teljesen tönkretette ezt a teljesen egyedi és a múlt örökségét hordozó történelmi értékű darabot, szóval talán ennyire messzire nem kellene elmennünk, de érdemes vintage darabokba gondolkodni, hogyha szereted az egyediséget. Szóval a nagymama szekrénye vagy a bolha piac akár egy időutazással is felérhet, mondjuk nem kell hozzá fluxus kondenzátor, de tényleg olyan darabokra bukkanhatsz, amik valóban kincset érnek, sokszor olyan darabokra is bukkanhatsz, amiről fogalmat sincs, hogy micsoda, vagy mire használták, de mindenképpen egy érdekes utazás, és nagyon-nagyon izgalmas történeteket tudnak elmondani ezek a tárgyak. Tényleg minden darabnak története van, és mindegyikhez kötődik valami kis sztori, már jó esetben. Tehát, hogyha mondjuk megtalálod a nagymamát gyöngyakláncát, ami tényleg sosem megy ki a divatból, lehet ez igazi, vagy akár bizsugyöngy, vagy tenyésztett, teljesen mindegy, de ahhoz a darabhoz a nagymamát fog kötődni. Amikor felveszed ezt a gyöngynyakláncot, akkor rögtön egy emléket is fogsz kötni ehhez a darabhoz, és ez az, ami a fast fashion darabokból abszolút hiányzik. És egészen biztos, hogy ezekre a különleges egyedi darabokra biztos, hogy fogsz bókokat kapni, hiszen nem látja mindenki az H&M vagy a Zara kínálatában, biztos, hogy megkérdezik, hogy úristen, de csinos, honnan van, nagyon szép, mennyire ritkaság, úgyhogy érdemes ezeket a darabokat belekeverned az öltözködésedbe. A másik a minőség.
akár 50 évvel, vagy 40 évvel ezelőtt, de akár 20 évvel ezelőtt is olyan darabokat készítettek, amik sokkal időtállóbbak a mai daraboknál. Tehát a nagymamát bőrtáskája még mindig bőrtáska, még mindig hordható, és valószínűleg egy ilyen klasszikusabb sziluettje van ennek a táskának, úgyhogy akár egy pici felújítással, egy picit átdolgozod a bőrt, és már is teljesen újjá tudod varázsolni ezeket a táskákat. De nem kell ilyen nagyon messzire mennünk, elég akár a 80-as vagy a 90-es évekig elmennünk, hogyha esetleg még ebből az időszakból megőriztél pár dolgot, mint ahogy én is megőriztem egyébként, akkor ezek is abszolút használhatóak. Van egy 20 éves farmerom, gyakorlatilag nem sokkal a lányom születése után vettem, és ez a mai napig farmer, elképesztően jó, olyan, mintha új lenne, tényleg semmi baja nincsen. Úgyhogy, ha vannak ilyen darabok a szekrényedbe, akkor azokat most érdemes elővenni. Ahogy mondtam a korábbi trend videóban, ebben a szezonban abszolút az egyediség lesz a fókuszban, de ez az antitrend, ez ennél sokkal több. Tehát nem csak az egyediség, hanem valóban arra fókuszál, hogy megőrizzük azokat a darabokat, amiknek a kidolgozása, a minősége, a sztoria megőrzésre méltó. Az antitrendben egyébként nem csak ezek a vintage darabok vannak benne, hanem ezt nevezhetjük egy klasszikus alapgardróbnak is, amikor úgy vásárolsz ruhát, hogy nem a mára, nem a holnapi bulira, hanem egy 10-20 éves befektetésnek vásárolod ezt a kabátot, vagy azt a ruhát, vagy azt a Cheyenne blúzt, amit még esetleg a lányod, vagy az unokád, ne adj Isten, ő is föl tud majd venni. Ezért érdemes néha egy picit borsosabb áru, minőségibb darabokba befektetni, mert az a ruhadarab, az még tökéletes lesz 10 vagy 20 év múlva is. Jó esetben. Szóval azok a darabok, amik lehettek akár divat darabok is 10-20-30-40 évvel ezelőtt, egy bármilyen kis bizsú darabocska, az is sokkal gyönyörűbben, sokkal finomabban, sokkal részletesebben van elkészítve, és sokkal időtállóbb is, mint ugye a mai társai. Szóval tényleg kincsekre bukkanhatsz a nagymama szekrényébe, néha még furcsa dolgokra is, vagy olyan dolgokra is, amire a nagymama nem feltétlenül akart, hogy rábukkanjál. De hát ezt családja válogatja, de mindenképpen érdemes egy kicsit kutakodnod, vagy elmenned a bolha piacra, vagy second hand boltba, ott is szuper jó dolgokat lehet találni, mert ezek a darabok igazán egyedivé tudják varázsolni az outfittedet. Amikor vintage dolgokról beszélünk, vagy időtálló darabokról, de mondjuk azt a vintage dolgokat, nagyon-nagyon fontos, hogy ne öltözz fel egy totál vintage outfitbe. Tehát mondjuk 80-as évekből találsz egy szoknyát, egy ilyen nagy váltöméses blézert, egy óriás fülbevalót, tehát hogyha ezt így egybe fogod felvenni, akkor egy borzasztó öreges kinézetet, egy idejét múlt kinézetet fogsz varázsolni magadnak, tehát a vintage daraboknak a titka abban rejlik, hogy egy kis darabot csempészél bele az öltözetedbe, és ne öltözzél föl nagymamának. Így van. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, tehát mindenképpen tartsd rajta az ujjacskádat a divat ütőerén, ahogy szoktam volt mondani, és azért érdemes tudni, hogy mik a trendek, hogy ne tűnjél idejét múltnak, de ezek az egy-egy különleges, egyedi, minőségi, nosztalgikus darabok tudják hozni ezt az egyediséget, ezt a különlegességet az öltözködésedbe, amit keresünk. Na de nézzük, mik azok a darabok, amikre érdemes odafigyelni, hogyha ilyen kincsvadászatra indulsz. Az első az mindenképpen a gyöngyök. Nyilvánvalóan a gyöngyök azok klasszikus darabok, sosem mennek ki a divatból, úgyhogy ha látsz valahol egy gyöngy ékszert, egy nyakláncot, akkor érdemes megvizsgálnod. Én szerintem akkor is tökéletes, hogyha egy bizsú ékszerről van szó, de hogyha mondjuk egy igazi gyöngyékszert találsz, akkor meg borzasztó szerencsés vagy. De hát honnan lehet tudni, hogy valami igazi gyöngy vagy sem? Nagyon egyszerű, hogyha a gyöngyszemeket összedörzsölöd, és egy pici ilyen porszerű valami keletkezik, akkor biztos lehetsz benne, hogy az igazi gyöngy,
míg hogyha nem történik semmi, akkor az bizsú. Az igazi gyöngyök nem csak hogy értékesek, de rendkívül elegánsak is, és tényleg akár generációkon keresztül tovább lehet adni őket. Az ománcozott darabok, különösen az Art Deco vagy szecessziós stílusában készültek, azok igazi gyűjtői kedvencek, és nem mellesleg gyönyörű darabok, tehát tényleg ezek annyira extra és különleges ékszerek, amik nagyon fel tudnak dobni bármilyen öltözetet. Gyakran természetihlette motívumokat mintáznak, pillangókat, virágokat, madarakat, nagyon finom kidolgozásúak. Ezek a finom, zománcozott, különleges kis darabok tényleg a legegyszerűbb outfitnek is egy különleges eleganciát tudnak adni. A vintage ékszereken általában a 925 az ezüstöt jelenti, a 14K vagy 18K az az aranyat, úgyhogy érdemes nézegetni ezeket a kis belenyomott mintácskákat. Tehát vagy a zárban, vagy pedig a darabnak a hátulján találhatóak ezek a jelölések. Természetesen én nem vagyok egy vintage ékszerszakértő, hogyha bővebben érdekel ez a téma, akkor rengeteg információt lehet találni akár itt a YouTube-on is, az ékszereknek a márkázásáról, illetve jelöléséről, úgyhogy javaslom, hogy kutakodj el egy kicsit az interneten, vagy esetleg keresd fel egy valódi ékszerszakértőt, aki meg tudja állapítani az ékszerek valódiságát, illetve eredetét. A természetes kövek, mint például a borostyán, a türkisz, ezek mindig nagyon-nagyon keresettek és gyönyörűek. Az én nagymamámnak is volt egy gyönyörű borostyán nyaklánca. Sajnos nagyon kevés dolog maradt meg a nagymamámtól, nem is tudom, hogy hova tűntek ezek a dolgok, csak egy-két darabom van tőle sajnos, amit még fiatalabb koromban zsákmányoltam tőle, de volt neki egy ilyen csodálatosan nagy, nagyon szép borostyán ékszer, mindig abban illegettem magamat a tükör előtt, mikor nála voltam. Szóval, hogyha találsz egy ilyen borostyán darabot, az mindenképpen egy kincs, egy valódi kincs. Az igazi borostyán az, mikor a bőrödön van, akkor az egy ilyen melegebb érzetet kelt, míg hogyha mondjuk műanyagból van, akkor ezt nem érezheted. Ez is lehet egy jele annak, hogy igazi borostyánra bukkantál, de hát a nagymamánk korosztályában a borostyán azért az egy eléggé népszerű volt, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy majdnem minden nagyinak a szekrényében van egy borostyán ékszer. Arra is odafigyelhetsz, hogy a természetes kövek gyakran nem teljesen szimmetrikusak, úgyhogy ez is jele lehet annak, hogy egy igazi darabról beszélünk. Akarok nektek mutatni egy néhány darabot, amit én így az évek során szereztem be, semmi különös, de mégis olyanok, amik ahogy mondtam, extrák és különlegesek, és tudnak egy kis érdekességet csempészni az outfitünkbe. Az első, ez például ez a kis gyöngyözött kis gallér, ezt nem is tudom, nagyon régen vettem egy vintage boltba, és szerintem írtó cuki néz ki, egy nem mindennapos darab, és szerintem nagyon különleges, különösen szép ezzel a minimalista kis kasmír pulóverrel, úgyhogy én ezt nagyon-nagyon szeretem. Nem tudom, mennyire látjátok itt a kis részleteit, de gyönyörűen van megcsinálva, és amióta nekem megvan, nem ma vettem, már jó pár éve megvan, egyetlen egy darab kis gyöngy vagy kis firlefranc sem esett le róla. Tehát ez úgy van megcsinálva, gyerekek, hogy majd viszem magammal a sírba. A másik karkötő, na ez egy különleges darab. Ez a nagymamámtól van, és mivel ugye nagyon kevés dolgom maradt meg a nagymamámtól, ez nekem mindig egy különleges érzelmi kapocs van ezzel a kis karkötővel. Ahogy látjátok, ez egy nagyon ilyen kis naív, nem is tudom, hogy hívják ezt a fajta stílus, de egy ilyen egyértelműen látszik, hogy ez egy kézzel készített kis darabocska, és képzeljétek el, hogy most rákerestem, és találtam egy majdnem teljesen hasonló kidolgozású darabot, igaz, hogy ez egy csat, és elvileg ez egy Afrikából származó kis darabocskaként. Mit szóltok hozzá? Egy igazi vintage. Én szerintem marha jól néz ki, én ezt gyakran szoktam egyébként fölvenni, egy ilyen nagyon szép kis karperec. Nem szép? Szerintem írtó különleges, na hát most nem bírom levenni. Úgyhogy tényleg tudsz ilyen különlegességeket is találni a nagymamát szekrényébe, tök szép, nem? A másik, ez a nyaklánc, ez is a nagymamámtól van. Ez egy ilyen kis,
Hát olyan, mint hogyha részből készült volna, de szerintem ez is nagyon szép. Mindjárt felveszem nektek, megmutatom, hogy néz ki. Nem egy bonyolult dolog, tehát nagymamám ez nem volt egy gazdag ember, de nagyon szeretett öltözködni, és szerette a divatot, és szerintem ez egy kis különleges ékszer. Na, kicsit följebb húzom, hogy jobban lássátok. Szóval szerintem ez egy nagyon szép darab, nagyon rég volt a kezembe egyébként, ezt nem szoktam hordani, de pedig kellene, nézzétek meg milyen szép. Tök extra formája van, nem? Kis különleges szerintem. Na, a hajamat meg tönkre teszem, nézzetek oda. Most mutatok nektek egy darabot, ami nem tudom mikori, mert ezt egy turiba vettem, és nézzétek meg, hogy mennyire tündéri. Ugye mennyire aranyos? Tehát ez annyira szép ez a kis pillangócska, és hát mutatom nektek itt a részleteket. Tehát van itt egy ilyen kis részlet, egy ilyen kis valamicske, szóval szerintem iszonyatosan szépen van megcsinálva. Sajnos semmilyen jelölést nem látok benne, de egy eléggé súlyos darab. És itt van egy másik, ez egy szívecskés darab, hát ez már egy későbbi darab, hát lehet a súlyán is érezni, de ezt is egy turiba vettem, és szerintem iszonyatosan jó pofán néz ki, össze van gabajodva egy pici. Szóval ez ilyen. És szerintem ez is nagyon szép és nagyon különleges, és fillérekért vettem egy turiba. Tehát szerintem megéri turkálóba menni, mert igazán különleges darabkákat lehet összeszedni. És mutatok egy kedvencet, ez is turis. Én szerintem ez, hát nem tudom, hogy ez mikor készülhetett, de annyira jól néz ki. Felveszem nektek. Úgyhogy ez egy sima fekete pulóverrel egy nagyon extra kis darab tud lenni, úgyhogy én ezt imádom, megmondom őszintén, és ez is megvan szerintem, hát nem tudom, 10 éve lassan, és semmi baja nincs, tehát ez meg sem mozdul, pedig eléggé szeretem hordani, úgyhogy ez is egy különlegesség. Fogalmam sincs, hogy ez mikor és hol készülhetett, de nagyon szeretem. És itt van még egy turis kis szösszenetem. Ez. Ezt nagyon szeretem nyáron hordani, ez egy gyöngyökkel díszített kis rojtos, kis bohó ékszer, szerintem írtó aranyosan néz ki egyébként, nagyon tetszik a színe is, imádom a narancsot meg a türkiszt együtt, és ilyen kis részkarikák vannak rajta, úgyhogy ez is egy tök egyedi ékszer, biztos vagyok benne, hogy nagyon kevés embernek van egy ilyen nyaklánca, és egy fehér pólóval, egy farmer jackivel tök jól néz ki. Szóval nem csak ékszerekben érdemes gondolkodnod, hanem kiegészítőkbe is. Például, hogyha az én nagymamámnak voltak ilyen kis csipkekesztyűi, és annyira bánom, hogy nem tartottam meg egyet se belőle, mert annyira elegáns, tényleg a múlt egy kis darabkája a kezedben, és na hát szomorú vagyok, de hát ez van, most már nem szomorkodunk. Szóval gondolkozhatsz akár ilyen kis kesztyűben, vagy akár kalapban, vagy hogyha esetleg egy selyemkendőt találsz, egy igazi régi selyemkendőt, tehát ez egy felbecsülhetetlen kincs, vagy egy szép estéi táskát, úgyhogy ezeket a darabokat kérlek szépen, hogy őrizzétek meg az utókornak, mert felbecsülhetetlen értéke lesz, és nem csak az érték értéke, hanem az érzelmi értéke is. Gondold el, hogy mondjuk a ükük unokának még oda tudod adni a nagymamádnak a kis sejem sárját, vagy meg tudod mutatni neki az estéi táskát. Szóval ezek fantasztikus dolgok, ne hagyjuk ezeket elveszni, ezeket a darabokat. Én is nagyon sajnálom, hogy nem őriztem meg többet a nagymamámtól, de hát ez van most már, nem tudunk ellene mit tenni. Hogyha nektek még megvan rá az esélyetek, hogy ezt elkerüljétek, ami velem történt, akkor tegyétek meg, és őrizzétek meg ezeket a szép tárgyakat az utókornak, a következő generációnak. Bocs, hogy félbeszakítom itt, de lehet, hogy először jársz ezen a csatornán, és nem ismersz még engem, úgyhogy gyorsan bemutatkozom. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, Svédország legnagyobb sminkiskolájának vagyok a vezető sminktanára. Ezen a csatornán egyébként sminkkel, divattal, stílussal kapcsolatos videókat találhatsz meg, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor ne is habozz, hanem gyorsan iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, mert nagyon sok klassz új videóval készülök. Kövess bátran az összes social media felületemen, csatlakozz a Facebook csoportunkhoz, illetve látogass el a blogomra, a boldal.com-ra, mert ott is nagyon klassz blogposztokat, cikkeket olvashatsz a divattal, sminkkel, párfümökkel kapcsolatban, úgyhogy oda is érdemes ellátogatnod. Köszönöm!
Ez nagyon fontos, hogy ezek a vintage darabok akkor lesznek igazán ütősek, hogyha modern környezetben viseled őket, tehát hogyha egy modern outfittel viseled őket. Tehát például, hogyha találsz egy régi csipke blúzt a nagymamától, akkor azt vedd fel egy farmerral, vagy egy régi nyakláncot, akkor azt vedd fel egy fehér pólóval, meg egy farmerral. Vagy hogy úgy próbáld beépíteni ebbe a ruhatáradba, hogy mindenképpen egy modern érzete legyen az egésznek, és ne egy ilyen molyos zsákszagú, öreges outfitet varázsolj, hanem egy nagyon modern, egy érdekes outfit legyen, és semmiképpen sem egy ilyen divattyamult, nagyis outfit. De hogyha mondjuk nincs nagymamád, vagy nincsenek kincsei a nagymamádnak, vagy már a többi rokon szétkapkodta a kincseket, hát akkor se kell kardodba dőlni, mert hát rengeteg helyről lehet beszerezni ezeket a dolgokat, hogyha érdekelnek a vintage, vagy időtálló, anti-trend darabok. Nagyon sok használt dologgal foglalkozó weboldal van, az Etsyn is lehet találni dolgokat, a Vinteden, sokszor akár a Facebook Marketplace-en is, de én szerintem a legjobb kutakodási lehetőség lehet a turik, illetve a bolhapiacok, amikor az emberek kiviszik a akár ócskaságnak gondolt régiségeket, és te ki tudsz fogni magadnak valami olyan különlegességet, ami neked viszont kincs lesz, és mindez persze fillérekért. Szóval nyilvánvalóan nem akarunk ódivatúak lenni, mert senki sem akar úgy kinézni, mint hogyha egy kosztümös filmből léptünk volna ki. Elég, hogy öregek vagyunk, az már elég vintage. Mindenképpen fontos, hogy figyeljük a trendeket, tudjuk, hogy mi a divat, tudjuk, hogy mi történik a világban. És ennél még fontosabb az, hogy a trendek ne diktáljanak nekünk, viszont inspiráljanak. Tehát a trendek azok inspirációk. Nagyon sokan félreértik itt a csatornán is, amikor a trendekről beszélek, hogy ezek nem személyre szabott tanácsok, a trendek azok inspirációk, tehát amikor beszélek egy formáról, egy színről, egy textúráról, az egy inspiráció. Nem azt kell megvásárolnod, amit én ott mutatok a képen, hanem próbálom elmondani, hogy mik az irányok a trendekben. Tehát nem az a lényeg, hogy ezeket pontosan azt a cipőt, kabátot, pulóvert kell megvenned, amit én mutatok a kis képecskéken a trend videókban, hanem ezeknek a képeknek a lényege, hogy megértsd, hogy miről van szó, hogy milyen irányokba mozog a divat. Szóval a lényege a trendeknek, hogy inspiráljanak minket. Az antitrend az pont ebben segít, hogy megtaláljuk az egyensúlyt a divat és az egyediség között. Hiszen miért kövessük vakon más stílusát, mikor a sajátunk az lehet ugyanolyan izgalmas, vagy sőt, még sokkal izgalmasabb, mint a másoké. Szóval a lényeg az, hogy ne félj kutatni a régi dolgok között, a nagymamád szekrényébe, a piacokon, a bolhapiacon, és ne félj mixelni ezeket a kincseket a mostani, friss, trendi stílusokkal. És így lesz a stílusod nem csak időtálló, hanem teljesen egyedi is. És ami a legjobb, hogy tényleg teljesen kifejezi az egyéniségedet. Hiszen a divat az csak eszköz, a stílus vagyunk mi. Remélem, hogy tetszett nektek ez az antitrend stílus, remélem, hogy ebből is tudtatok egy kicsit inspirálódni. Hogyha tetszett, akkor mindenképpen kérlek szépen nyomj egy lájkot, és oszd meg másokkal is, mert lehet, hogy mások is szeretnének egy antitrendisták lenni. Mindenképpen iratkozzál föl, hogyha eddig még nem tetted meg, nyomd meg a kis csengőcskét is, és így értesítést kapsz a legújabb videókról, amik nagyon klasszak lesznek, ígérem neked. Mit is mondhatnék még? Nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem, borzasztóan értékelem, hogy végignézted ezt a videót, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!